Amikor meggyújtom az adventi koszorún az első gyertyát, akkor azzal jelzek, hogy elkezdődik az én számomra valami, elkezdek várakozni és elkezdek készülődni. Az emberi élet minden napjaiban általában ott van a várakozás. Várunk valamire, várjuk, hogy sor kerüljön ránk, várjuk a buszt, várjuk, hogy elkezdődjön valami, és időnként várjuk, hogy lejárjon valami. Mindenféle váradalmunkat nagyban megbélyegzi az, hogy hogyan készülünk rá, és hogyan szeretnénk, hogy majd az beteljesüljön. De az adventi várakozás mégis nagyban más a hétköznapokhoz viszonyítva, mert többről van szó. Nem csak külsőleg, nem csak testileg készülök és várok valamire, hanem lelkileg is várom, hogy Jézus eljöjjön az életemben, várom, hogy legyen egy áldott ünnepem, várom, hogy legyen örömöm. És az Úr jön. Már egyszer eljött, és újra el fog jönni. Ő jön, és ott akar lenni a te életedbe. Ezért fontos, hogy amikor meggyújtom az első gyertyát az adventi koszorún, akkor tudatában legyek annak, hogy ő jön hozzám. Adja az Úr, hogy ebben az adventi várakozásban őt várjuk, őt érezzük a mi mindennapjainkban, a készülődésünkben, és legyen ott ennek a gyertyának a fénye napról napra, hétről hétre, legyen ott az ige, legyen ott a tiszta, őszinte várakozás. Adjon az Úr áldást mindannyiunk életére. Amen.